Nem hívott senki, magamtól jöttem én. Színezüst vonattal, keresztül hétmegyén. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem várt rám senki, és mégis itt vagyok. 7 mérföldes csizmám, sarka elkopott. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem érkezett hozzám gépelt üzenet. Nem kért fel senki, hogy daloljak neked. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Itt van az ősz, itt van újra, s szép, mint mindig én nekem. Tudja Isten, hogy mi okból szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, innen nézek szerte szét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy neszét. Mosolyogva néz a földre a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. És valóban, ősszel a föld csak elalszik, nem hal meg. Szeméből is látszik, hogy csak álmos ő, de nem beteg. Levetette szép ruháit, csendesen levetkezett, majd felöltözik, ha virrad reggele, a kikelet. Aludjál hát, szép természet, csak aludjál reggelig, s álmodj olyakat, amikben legnagyobb kedvet telik. Én ujjam hegyével halkan lantomat megpendítem, altató dalot gyanánt zeng, mél a csendes énekem. Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok gyerekek, kezdődhet az adás. Ma egy nagyon érdekes témával fogunk foglalkozni, az egészséges életmóddal, az egészséges táplálkozással. Ezért segítségül hívtam a 4. osztályos gyermekeket, akik gyümölcssalátát és zöldségsalátát fognak készíteni. Gyertek, nézzük meg őket! Sziasztok! Ma egy nagyon érdekes óránk lesz, hiszen gyümölcssalátát és zöldségsalátát fogtok készíteni. Szeretném, hogyha egy picit beszélnénk arról, hogy milyen évszak is van most. Ősz van, igen. Mi jellemző az őszre? Ki tudnám megmondani nekem? Mi jellemző az őszre? Mondjatok olyan tulajdonságokat, amelyek jellemzőek az őszre, vagy olyan dolgokat, bármi sorolhattuk fel. Kincső? Megságolnak a falevelek. Megsárgulnak és megmondnak a falevelek. Jó, tovább. Balázs? Hát nagyon szépek, és színes a természet. Színes a természet. Éppen miért színes a természet? Mert? Miért színes a természet? Mondjuk A levelekért. mert hogy szoktuk mondani, színes ruhába öltözik a természet, a falevelek. Még mi jellemző az őszre? Nincs olyan meleg, mint nyáron. Nincs olyan meleg, mint nyáron. Mi történik a nappalokkal? Mi történik a nappalokkal? Lerövidülnek a nappalok, és meghosszabbodnak az éjszakák. Még mi jellemző? Az állatok télire Készülnek, hogy készülnek télire? Élelmet Gyűjtenek, még mit csinálnak? Nem csak élelmet gyűjtenek, hanem mit rendezgetnek? Az otthonukat. Rendezgetik az otthonukat, javítják a fészküket. Még mi jellemző? Többet esik az eső. Többet esik az eső, ősszel, jó, még mit tudtok mondani? Kitől búcsúzunk el? Kitől búcsúzunk? A vándormadaraktól. Miért mennek el a vándormadarak? Mert itt túl hideg. Mert itt túl hideg van. Melyek a vándormadaraink? Mondtuk el néhányat. Gólya. Mi? Darumadár. Fecske. Hová mennek ők el? Hova?
A melegebb. Melegebb országokba. Például tudnál egy példát mondani, hová mennek el? Melyik kontinensre mennek el? Az afrikai országokba mennek el, elbúcsúzunk tőlük. Jó, még valami jut eszedbe az őszről. Még egy nagyon fontos dolog, annyi sok zöldség, gyümölcs, mi történik ősszel? Miért örülnek a falusi emberek? Miért szeretik olyan nagyon az őszt? Mert szüretelnek, ugye mindenféle gyümölcsöt szüretelnek. Vettetek részt ilyen szüreten? Igen. Milyen szüreten vettél részt te? Szőlőszürettel? Diószüretelésen voltál? Almaszüreten voltál? Hát de nem csak a gyümölcsöket gyűjtik be, hanem például a krumplit is, a fityókát is behordják a mezőről. Mi történik az éléskamrákkal? Megtelnek az éléskamrák, az sok-sok finomsággal. Miért jó, hogy megtelnek a kamrák zöldséggel, meg gyümölcsel? Miért jó? Azért, mert télire lesz, és akkor nem kell annyit az üzletbe vagy a piacon. Például, ugye, de erre ez is nagyon jó, hogy elpakoljuk télire, és akkor milyen jó, hogy elő tudjuk venni a hideg estéken egy finom, ropogós, piros almát megenni, az nagyon jó dolog. Ti szoktatok enni estéken? Igen. De még miért jó? Még? Hát nagyon egészséges. Vitamindus. Mi vitamindus? Mi? A gyümölcs és a zöldség. Vitamindus eledelek. És azt is mondtuk, hogy nagyon jó, hogyha ilyesmit fogyasztunk, igaz? Kinek a kedvenc évszaka az ősz? Van-e köztetek olyan? Erre neked miért a kedvenced az ősz? Mert szép a természet. Tehát ilyenkor szép a természet. Mert Neked a kedvenced, mert akkor van a születésnapod. Neked is a kedvenced, Dóra? Igen, azért mert szép, és mert ettől kezdődik az iskola. Emlékezzetek csak vissza, hogy neked is a kedvenced? igen. Igen, iskolakezdés. Milyen jó, hogy szereted, hogy ilyenkor kezdődik az iskola. Gergő, neked miért a kedvenced? Mert születtelünk. Mert születelünk. Na gondolkozzatok, ki az a költő, aki nagyon, de nagyon örült, hogy itt van az ősz, és nagyon, ő is azt mondta, hogy a kedvenc évszaka az ősz. Vajon ki az a költő? Brigitta? Petőfi Sándor. Hogy mondta? Emlékeztek? Tanultuk, azt hiszem első osztályban tanultuk. Mondjuk el együtt, hogy van. Itt van az ősz, itt van újra, szép, mint mindig én nekem. Tudja Isten, mi okból, szeretem, de szeretem. Nagyon jó, tehát ő sem tudja, hogy mi okból szereti Petőfi Sándor, de nagyon szereti az őszt. Ti már felsoroltatok, hogy miért szeretitek az őszt. És még Petőfi Sándor mondta, hogy látod-e, már ősz van, a virág is fázik, napról napra hervad, nem bírja sokáig. Vajon miért hervad el az a virág? Mert megfagy. Mert jön a hideg és megfagy. És akkor mit javasolsz annak a virágnak? Bújjon le a Bújjon el. És mit csinál ilyenkor vajon? Ebben a másik versében, amit ti is szavaltatok, olyan szépen elmondja a költő, hogy a természettel nem történik semmi, nem hal meg, csak elalszik a természet, egy kicsit pihenni tér, télen pihen, és akkor tavasszal újra mi történik? Kivirágoznak a fák, és akkor újra feléled a természet. Mielőtt hozzáfognátok a zöldség salátához és a gyümölcs salátához, szeretném, hogyha választanátok magatoknak egy csapatnevet. Dugjátok össze a fejeteket. Itt van az ősz, itt van újra, s szép, mint mindig én nekem. Tudja Isten, hogy mi okból szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, innen nézek szerteszét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy neszét. Mosolyogva néz a földre a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya.
Ség. Lovagó. Milyen érdekes nevet választottatok magatoknak. Jól írtam ezzel? Jó, lássuk a következő csapatot. Vitaminok. Vitaminok. Ők a vitaminok. Nagyon ügyesek a vitaminok is. Nézzük a harmadik csapat nevét. Balázsék. Egészséges életmód. Egészséges életmód. Kis darabicikák valahol. Hogy is lehetne? Egészséges Egészséges szakát. Egészséges szakácsok, hogy szeretnék? Vagy így, hogy életmód, hagyjuk így. Na, csapat. Hogy szeretnétek? Egészséges? Királyok. Királyok, jó. Királyok. Jó, és akkor a negyedik csapat neve? Negyedik csapat? Egészséges hangyacskák. Hangyák, jó. Hangyacskák. Hangyacskák, jó. Egészséges hangyacskák. Ellenőrizzétek, hogy jól van-e írva minden. Úgy van-e, hogy ti akartok? Hangyacskák. Jó. Hangyacskák. Jól van. Leszik. Jó, figyeljetek akkor egy picikét rám. Mi is az, hogy egészség? Mi ez az szó, hogy egészség? Mit jelent az, hogy egészség? Nem baj, hogy mi az, hogy egészség? Betegszik le olyan? Könnyen, jó, még mi az egészség? Mi az egészséges szónak az ellentéte? Mi az? Ha nem egészséges valaki, akkor? Beteg. Rossz érzése betegnek lenni. Rossz érzés betegnek, lázas lenni, köhögni. Inkább arra törekszünk, hogy egészségesek legyünk. Emlékezzetek vissza, mi reklámot is csináltunk volt az egészséges életmódról. Mi kell ahhoz, hogy valaki egészséges legyen? Mi kell ahhoz, hogy valaki egészséges legyen? Sok gyümölcsöt és zöldséget enni. Mozogni, jaj, a sport milyen fontos, igen. Még a friss levegőn, kint a természetbe sétálni, az erdőben. Kacagni, jaj, de jót mondtál. Tudjátok-e, hogy valahol olvastam, hogy azok az emberek, akik sokat kacagnak és vidámak, azok egészségesebbek, mint azok, akik állandóan olyan szomorúak és mindig olyan mérgesek. Hát sokkal, na kacagjunk egy jó nagyot akkor. De hát ez nem volt nagy Nagyobb kacagás. Még nagyobbat. Hallja, valami vicceset mondjunk. Egyszer egy király arra ébredt, hogy már nem alszik. Arra ébredt, hogy már nem alszik. Milyen vicceset mondtál, jól van. Még valami jut eszetekbe, hogy mi kell az egészséges életmódhoz? Tehát nagyon sokat sportolni. Hányan sportolnak? Kezeket fel. Na, nagyon jó. Ügyes. Azt mondta Izabella, hogy sok zöldség, leengedhetitek. Sok zöldséget és gyümölcsöt enni. Kik esznek sok zöldséget és gyümölcsöt? Kezeket meg. Az nagyon jó. Melyik a kedvenc gyümölcsöd? Nekem az alma. Az alma. Neked melyik a kedvenc gyümölcs? Alma. Eper. Szőlő. Szőlő. Eper. Alma. Narancs. Melyik a legegészségesebb ezek közül? Az alma a legegészségesebb, legvitamindusabb, igaz? És nagyon finom a szőlő is, de nagyon finom a grapefruit is, az is nagyon-nagyon Kik azok, akik sokat vannak friss levegőn? Sokat járnak kirándulni az erdőbe, vicajozni, kerékpároznak, rollereznek. Nagyon jó, nagyon jó. Kik azok a gyermekek, akik is sportolnak, azt már kérdeztem, friss levegőn vannak, kérdeztem, még mi is kell az egészséges életmód? Kacagnak, kik szoktak sokat kacagni? Kik vidámak? Azt jelenti, hogy ti mindannyian nagyon-nagyon egészséges életmódot folytattok, ugye? Azt jelenti, hogy nem is betegedtek le olyan könnyen, és én ezt tapasztaltam is, mert nem hiányoztok olyan sokat az iskolából, mint más gyerekek. És akkor ez annak tulajdonítható, hogy ti vigyáztok az egészségetekre. De
Még nagyon fontos dolog, mielőtt azt a gyümölcsöt, vagy azt a zöldséget megennénk, mit kell csináljunk? Meg kell föltétlenül meg kell mosni, és nem csak a gyümölcsöt, mielőtt leülünk enni. Vigyázzunk arra, hogy általában ugye tiszta legyen a kezünk, nem általában, mindig legyen tiszta a kezünk, mielőtt leülünk enni. Mikor megyünk ebédelni, és mindig kezet mosunk, ugye? Akkor utána vigyázzul arra, hogy az az alma, amit megeszel, az tiszta legyen. Melyik alma egészségesebb? Tanultuk az elmúlt órában. Melyik az az alma? Nem az, amelyik piros, mert lehet, hogy sárga alma, és attól egész. Melyik egészségesebb, amit az üzletbe veszünk, vagy amit a kertünkből szakítunk le? Miért, Hunozka? Vajon miért? Abban nincs annyi színező. Nincs annyi... Nem permetezik, ugye? Annyit, és az sokkal egészségesebb, még akkor is, ha mi van benne? Hogyha kukac van benne, kidugja az urát a kukacucska, még akkor is. Mi az? Mi lesz abból a kukacból majd? Bepangolódik, és mi lesz belőle? Pillangó lettel, még másképp hogy mondjuk pillangó lettel, még hogy mondjuk? Pille, igaz? Úgy is mondjuk a pillangónak. Nagyon ügyesek voltatok, egy következő feladatot kaptok, és az a feladat az lesz, hogy meg kell fejtsétek a találós kérdést. Összedugjátok a fejeteket, és vajon melyik zöldségről lehet szó? Igen. Hosszú. Nem annyira? És nyáron is. Saláta is, leves is. Megiszta a vérem is. Mi az? Na, a vérem. Tudja Isten, hogy mi jobból szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, innen nézek szerteszét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy meszét. Mosolyogva néz a földre a szeléd napsugara, mint elalvott gyermekére néz a szerető anya. Nézzük, hogy megkapják ki a pontot. Olvassa kincső, lássuk őt. Figyeljetek, mert lehet, hogy ma az, amire ő gondolta. Keret vagyok mind a labdon, fogyasztanak 100 alapban, nyersen esznek főzve is, télen is és nyáron is, saláta is, leves is, megisszák a vérem is. Mi az? Paradicsom. Igen. Paradicsom-e? Igen. Paradicsom-e? Megisszák a vérem is. Mi az, hogy megisszák a vérem? leves. Hogy? Micsoda? Leves. Igen, de azt hogy nevezzük? Paradicsom lé. Ügyes ez a csapat, megvan a pontjuk. Hogy hívják a csapatot? Egészséges királyok, van egy pont. Tapsot nekik. Következő csapat. Kerek, de nem Figyelj. Kerek, de nem alma, piros, de nem rózsa, rétás, de nem béles, kóstoltam, nem édes. Mi az? Szerintem csak Még egyszer olvasd el. hogy kerek, de nem alma, piros, de nem rózsa, rétás, de nem béles, kóstoltam, nem édes. Mi az? Paradicsom. Paradicsom, ti is azt hittátok paradicsom, másnak véleménye? Nem mondtam, hogy zöldségről van szó. Hagyma, Pira, csapat. Azt mondja, hogy kóstoltam, és nem édes, a paradicsom az lehetséges. Melyik az, amelyik nem édes? Piros kerek. Hagyma, Béza. Hagyma, nincs a csapatnak pontja. Következőre ráhúznak. Nézd. Hosszú a lakása, alul van a tűje, felül van a füle, 6-7 laknak benne. Mi az? Figyóka. Nem, 6-7-en laknak benne. Jó. De mondtam, hogy zöldségről van szó. Zöld borsó. Te is az? Fokhagyma. Nem. Mi zöld hagymát értünk.
Zöldhagyma. 6-7 laknak benne. Mi lehet az, amiben 6-7 laknak benne? Tehát lehet, elfogadom, hogyha borsót írtatok volna, elfogadnám, de passzújba tulajdonképpen, de ha azt írtátok volna, hogy akkor is elfogadnám, de nem írtátok, az egy zöldhagyma, semmiféleképpen se lehet. Nem tudom, hogy hogy Felül az a szár. Igen, de felül szárára. Hát szárára gondolom. Hát nem, sajnos nem. Felveszek kis köpönyegét, így szeretnek a gyerekek. Tárj föl egyszer cukorsó, köpönyegémre ez való. Mi az? Saláta. Saláta? Káposzta? Mit írtatok? Saláta. Mind a kettőt elfogadnám, akár saláta. A vitaminok kapnak egy pontot. Tapsot a vitaminoknak. Köszönöm, helyre mehettek. Jön a következő feladat. Egy közmondást kaptok az egészséges életmóddal kapcsolatosan. Meg kell magyarázni. Én ujjam hegyével halkan, lantomat megpendítem, altató dalot gyanánt zeng, mél a csendes énekem. Kedvesem, te ülj le mellém, ülj itt addig szótlanul, míg dalom, mint tó fölött, a suttogó szél elvonul. Ha megcsókolsz ajkaimra, Halljuk. A felül. Anita, az osztálynak halljuk. A tisztaságféle egészség. Ez azt jelenti, hogy ha rendben tartod magad, akkor egészséges vagy. Hogy Ugye érted? tisztán, hát tisztán. Vagyis, az mit jelent? Kezet mosol, evés előtt, megmosol az almát, Igen. a zöldségeket. Igen. Ha rendben tartod a dolgaidat, igen, a szobádat, Igen. akkor portörölsz, ugye, akkor aludsz, vagy egészséges is leszel. Megkapja a csapat a pontot? Igen. Többiektől kérdeztem? Igen, hát igen, jól válaszoltak a vitaminok. Egy jön le, kérem szépen, jó? Hiába ott a kincs, ahol egészség nincs. Hiába, hogy sok pénzed van, ha nem vagy egészséges. Hogyha nem vigyázol magadra, igaz? Hiába a sok vagyon, a sok pénz, a sok minden, hogyha nem vagy egész. Miért van hiába? Mi a legfontosabb a világon? Az egészség. Ha választanod kellene egy zsák arany és az egészséget között, mit választanál? Biztos, hogy azt választanál? Jó, akkor ez a csapat is megkapja az 1 pontot. Következő. Úgy fogy, mint a gyertya. Hát, hogy a gyerekek úgy szeretik a zöldségeket és a gyümölcsöket, hogy olyan gyorsan fogy, mint a gyertya. Igen, hogyha arra gondolsz, jó, ezt a magyarázatot is el lehet fogadni, de mit jelent ez, hogy úgy fogy, mint a gyertya? Kire szoktuk ezt mondani? Melyik emberre mondjuk azt, hogy jó, ez az ember úgy fogy, mint a gyertya? Akkor aki hirtelen lesoványodik, igaz? Azt jelenti, hogy nem étkezett úgy, ahogy kellene, vagy lehet, hogy megbetegedett és azért fogyott le. De igaza van Andreának, elfogadjuk az ő választát is, hogy a gyerekeknek a gyerekek úgy szeretik a zöldséget és a gyümölcsöt, hogy fogy, mint a gyertya, ezt is elfogadjuk. Jó, akkor az egészséges hangyacskák is kapnak 1 pontot. Nézzük a következőt. Többet ér az élet egy egészséges koldusnak, mint egy beteg királynak. Hát a koldusnak többet ér az életem, mert mindig egészségesen táplálkozik, de az a király mindig minden zsíros ételt fogyaszt. Nem igazán vagyok megelégedve a magyarázattal. Itt nem az a lényeg, hogy zsíros ételt fogyaszt a király, vagy
hogy a koldus, honnan tudod a koldus, hogy tud mindig zöldséget vagy gyümölcsöt fogyasztani? Hát húsra is. Mit jelent ez a közmondást? Ki magyarázza meg, Hunorka? Az, hogyha egy koldus egészséges, akármilyen szegény is, az jobb, mint hogy beteg legyél és nagyon gazdag legyél. Ez az igazi válasz, ez a helyes válasz. Ez nem volt igazán helyes a válasz, úgyhogy ennek a csapatnak nem adom meg a központot sajnos. Hát nem voltam a választól eleget elégedve. Én úgy gondolom, ahogy Hunorka mondta, hogy jobb koldusnak szegényként élni és egészségesen, mint gazdagként királyi gazdagság, tehát mint király lenni és gazdag lenni és betegen, mert akkor nem ér semmit a gazdagság és az élet. Köszönöm szépen, helyre mehettek. És az utolsó feladat, amivel megküzdöttök, mielőtt hozzáfogtok a gyümölcsaláta készítéshez, a kvintet. Írjatok egy kvintettet, bármi, lehet zöldség, lehet gyümölcs, lehet sport, lehet... Figyelj, egyszer mondjam el, az egészséges életmódról legyen szó benne. Hogy kell írni a kvintettet? Ismételjük át. Mi az első dolog? Főnév, nem melléknév, igen. Egy mondat 4 szóból és főnév. Itt van az ősz, itt van újra, s szép, mint mindig én nekem. Tudja Isten, hogy mi okból szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, innen nézek szerteszét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy meszét. Mosolyogva néz a földre a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. La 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 és valóban ősszel a föld csak elalszik, nem hal meg. Szeméből is látszik, hogy csak álmos ő, de nem beteg. Levetette szép ruháit, csendesen levetkezett, majd felöltözik, ha virrad reggele a kikelet. Aludjál hát, szép természet, csak aludjál reggelig, s álmodj olyakat, amikben legnagyobb kedvet telik. Halljuk. Almoz, inkább Utolsónak, jó? foci, gyorsan, szaporán, futva, rúgva, harcolva, a foci egészséges sport gól. Még egyszer hangosan, jó? Mert nem hallották a többiek. Foci, gyorsan, szaporán, futva, rúgva, harcolva, a foci egészséges sport gól. Foci egészséges sport, gól. Jó, rendben van, tapsot nekünk. Betartották mindegy szabályait. Betartották ez a csapat, és miért a futballt választottátok, mint sportnak? Mert mind szeretitek, szeretjük, bizonyos. Jó, nagyon örülök, nagyon jó volt, megkapja a pontot melyik csapat a kangyacskák. Mehet a következő. Alma, piros, édes, megmosom, megvágom, megeszem, nagyon finom és egészséges az alma. Nagyon finom és egészséges. Az alma. Nem? Igen, nem feltétlenül kell van. Megbeszéltük mi már ezt többször is, hogy igen kell legyen. Nagyon jó volt és nagyon pontos az alma. Miért az almát választottátok? Mert az a legegészségesebb zöldség. Tapsod ennek vagy gyümölcs. Tapsod a vitaminoknak. Ugye? Jó. Jöhet a következő.
Gyümölcs, egészséges, édes, jót tesz, segít, meggyógyít, egészségesek, vitamindusok a gyümölcsök, gyümölcs. Még egyszer egy kicsit. Gyümölcs, egészséges, édes, jót tesz, segít, gyógyít, egészségesek, vitamindúsak a gyümölcsök, gyümölcsök. Jó, rendben. Tehát a szabályok be vannak tartva. Egy picikét, hát nem, azt mondtam, hogy választhatnak tényleg, amit akarnak. Jó, jó, ez a pintek is jól sikerült. Egészséglovagot is kapnak egy pontot. Igen, az utolsó csapat. Alma, zöld, piros, ehető, iható, ízlelő, és ide van. Ízlelhető. Az a helyzet, hogy itt nem tartottátok be, hogy igekér. Tehát alma, piros, édes. Megeszem, megvágom, mint ahogy érted, tehát nem tartottátok be, és nem tudtatok úgy vettem észre megegyezni. Csapat, attól lesz egy jó csapat, hogyha a csapattagok összedolgoznak és megegyeznek, és mindenki mond egy ötletet. Itt ez a csapat nem kap pontot, helyre lehet menni. Jobban oda kell figyelni. És most jön az a feladat, amire annyira vártatok. Mindkét csapat, ha jól értettem, ugye, csinálunk zöldségsalátát is, és csinálunk gyümölcsalátát is. Kérlek szépen beszéljétek meg, hogy ki melyik csapatba tartozik. A csapaton belül is ki mivel foglalkozik. Legyen a csapatnak egy vezér, egy vezetője, jó? Aki igazgatja a csapatban résztvevőket, jó? És utána én fogok kóstolgatni, tehát én fogom megízlelni, hogy kié sikerült a legjobban. Hajrá! Jó munkát mindenkinek! Here we go. That's it. That's all there is to it. Alright, everybody, now here we go. It's a brand new version of the do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bouncing time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove. Let's try it. You're catching on. Terrific.
Here we go. That's it. That's all there is to it. Követtelek végig, és nagyon jól dolgoztatok, szorgalmasak voltatok, viszont azt el szeretném mondani, hogy azért csendesebben lehet dolgozni. Ott a hátsó csapat nagyon-nagyon-nagyon sokat veszekedtek, vitatkoztak, nehezen tudtak meg közös nevezőre jutni. Erika éppen ezért figyelmetlen voltál, és meg is történt a baj, hál' Istennek nem nagy gond, de máskor jobban kell figyelni, mert hogyha már nagyobb vagytok, és ha késsel dolgoztok, akkor figyelmesen kell dolgozni. Ti választottátok egyedüli fiúnak Zsoltot a csapatotokba, és nagyon sokat vitatkoztatok, nagyon sokat, és utolsók is lettetek éppen ezért hogy a munkában. Itt ez a csapat úgy szintén elég hangos volt, de jobban összedolgoztak, jobban kiadták egymásnak a feladatot, a munkát. Kincsőt arra szeretném megkérni, hogy hagyjon másokat is szóhoz jutni, hagyjon másokat is munkához jutni, ne legyen olyan ügybuzgó, mert másokat is kell hagyni, hogy dolgozzanak. Itt ez a csapat, meg ez a csapat, a két első csapat egyébként, akik legelőre lettek kész a munkával, nagyon ügyesen összedolgoztak. Öröm volt őket nézni, ahogyan összedolgoznak. Különösen ez a csapat. Összedolgoztak, mindenkinek meg volt a feladata. Ez a csapat is nagyon jól együttműködött, de az volt a gond, hogy sokat járt a szájacskájuk néha. Ezért én adok egy pontot a két első csapatnak, kapnak egy pontot a fegyelemre a vitaminok, és kapnak egy pontot, igen, a vitaminok, és egy pontot a lovagok. Azért, mert egészséges lovagok, mondjuk külön kellett volna írjuk. Egészséglovagok, jó, akkor az jó, egészséglovagok. Mert ők voltak legelőször kész az asztallal. Gyönyörűen megterítették ez a két első asztalát, csapat. Ott az a csapat egy kicsi elmullasztása van annak a csapatnak, mert nincs terítő. Hogy néz ki egy asztal terítő nélkül? Ugye azt mondtuk, tisztaság, fél egészség. Hát csupasz asztalon nem igazán szoktunk enni, oda jó lett volna, mint a terítőjük lenne. Így megoldották, ügyesen, ötletesen megoldották a terítést. Na most én személy szerint, de ti is mindjárt elmondjátok a véleményeteket, hogy esztétikumra, tehát kinézésre, szépségre, melyik az az asztal, akinek pontot adnátok? Kukincsátok, meg fel lehet állni. Melyik az a csapat, akinek pontot adnátok, és miért? Ahogy kinéz az az asztal, tehát hogy szép. Tonc és kiszerelni, innen lehet venni. Innen lehet venni. Például ugye a kóstoló. Almagazsák. Megvan. Jó, rendben van. Megvan? Jó. Akkor folytatnánk a tevékenységet. Kérem szépen, ez a csapat mondja el, hogy dolgoztak, mi tetszett nekik. Soma, figyelj! Tehát az első csapat az egészséglovagok. Szeretném, hogyha megindokolnánk azt, hogy miért ezt készítették, mit készítettek, hogy dolgoztak együtt, hogy érezték magukat, ki volt az, aki legügyesebben dolgozott, kinek volt a legtöbb ötlete, és melyik terítékre adnak pontot.
Ki beszél? A csapatból? Muni. Mi egy zöldségsalátát és egy gyümölcssalátát csináltunk, és középre tettük a díszítést, meg az abroszt. A legtöbbet a csapatból Erika dolgozott, és neki voltak a legtöbb ötletei is. Tapsot akkor Erikának. Igen. És mi a vitaminokra szavazunk. Vitaminoknak adtuk egy pontot. Köszönjük szépen. A következő csapatból ki fog beszélni? Izabella. Hát mi összedolgoztunk, és nem veszekedtünk. Mindenkinek volt a dolga, amit csináljon. Igen, mindenki készített valamit. Igen. És Készítettetek? mi egy zöldség és egy gyümölcsalátát készítettünk. Zöldség és egy gyümölcs. És itt lehet venni majdolmat. Hát akkor az ott kóstoló? Igen, és Igen. ez is a díszítés. Jó. Igen, látom csípős paprikát. Ha szereti valaki a csípős paprikát, meg lehet kóstolni, abba is tettetek, jó? És mi bogékra. Ti a bogéknál, ura? Adunk Kapnak egy pontot. Rendben. Következő csapat következik a királyok, egészséges királyok. Királyi asztal van akkor ide terítve. Balázs, beszélsz te? Igen. Mi csinált, ahogy Hunék, ugye megcsináltuk a terítést, és Mit készítettetek? egy gyümölcsalátát, egy zöldségsalátát. Belekukkinthatunk ki a zöldségsalátába. Vagy a gyümölcsaláta jó, ide jól néz ki, és szőlőlevéllel van leborítva. Igen. Hogy dolgoztatok össze? Milyen volt a csapat? Jó. Jó. Volt-e valaki különcködő, veszekedő? Kicsit kincső, de kell azért a csapatba egy ilyen vezér, néha kell azért, aki irányítja. Kinek volt a legtöbb ötlete? Hát mindenkinek volt. Mindenkinek volt ötlete. Nekem volt az ötlet, hogy ilyen kicsi Apróba vágjátok, mert attól és hogy finom. az abroszt így. Hogy az aproszt így tegyétek, jó? Kire szavaztok? Melyik csapatra? Vigárgőjékre. Vagyis a vitaminok kapnak egy. Csapat, hát. De nem Gergőjék, van egy van a csapatnak egy neve. Most akkor a vitaminok van, vagy az egészség, vagy még akkor beszéljétek meg. Vitaminok. Jó, a következő csapat, nézzük. Ki beszél ebből a csapatból? Igen, mondjad, a Bigé. Mi úgy éreztük, hogy nem veszekedtünk, mi nem vettük észre, Hogy vita lett volna? Igen. Jó. együtt dolgoztunk, mindenki úgy sorban, Zsolt hámozott, Brigitta vágta ki ezt, én avval vágtuk fél, Andi vágták fél. Jó, összedolgoztatok, akkor mit érzed? Igen, mit készítettetek? Mi készítettek egy gyümölcsalátát, egy zöldségsalátát és egy cukros salátát, de cukros Nem probléma, mert jó, most jut eszembe, hogy van nekem cukrom. Hamar maradjak neki, hogy legyen finom az a cukros saláta. Igen, és még valami hozzáfűzni valótok? Kinek volt a legtöbb ötlete? Hát az egész. Mindenkinek volt egy-egy kicsi, összetettétek az ötleteket, jó? Kicsit azért késtünk, mert sok volt a zsümölt és siettünk, és legyen kész minden. Jól És van. azért nem tettünk kerítőt. Kerítőt, értem. És melyik csapatra szavaznátok? A vitaminokra. Most a lovagok vagy a vitaminok? Ugyanabban a hajóban vagytok, mint a másik csapat, hogy nem tudtok dönteni. Hogy lesz akkor? Vitaminok. Biztos, hogy a vitaminok? Igen. Rendben, akkor a vitaminoknak adunk még egy pontot. Jó, akkor most jön a kóstoló, és a kóstoló az én leszek. Na lássuk akkor. Előbb megkóstolom a zöldségsalátátokat, jó? Na kóstoljuk csak meg akkor ezt a... Mennyi finomság van itt. De ízletes. És ebben van, el, ezt letesztük túl. ebben van valami fűszer, amit én érzek. Mi? Almaecet.
Alma egyszer? De én nem azt érzem, én valami egyebet mindjárt mondom, hogy mit érzek rajta. Tudom, mit érzek rajta. Kompot? Nem, a mazsú. A savanyú borkának éreztem, hogy ízét. Nagyon finom. Megyek a következő csapathoz is. Hagyma. Ez hagymással látom. És milyen szép színe van ennek a salátának. Ennek nagyon tetszik, hogy ilyen szép piros színe van. Nagyon finom. Egy pici sót még tennék azért velem. De jó. Nem volt. Hát miért nem kértetek a másik Kértünk egy picit. Na de nem baj, a só úgysem egészséges, úgyhogy az nem hiba. Nézzük ezt a salátát. Egy kicsit nagy az a... Finom ez is. Ez is nagyon finom. Na lássuk. A másik csapatot is meg kell kóstolnom. Júj, de gusztam. Jaj, na most anélkül, hogy szavaznék, el szeretném mondani, hogy ez nagyon, nézzétek meg milyen szép. Nézzétek meg milyen jól néz ki. Tehát ez már nagyon gusztusos így, de megkóstolom azért. Látjátok, hogy a saláta, tehát a saláta egy zöldségsalátában a saláta nagyon fontos. És ez a piros káposzta, ugye az a piros káposzta? Isteni. Ez egy kicsit Ez ecetes. nagyon finom. Olyan sok ecetet raktunk. Hát, megmondom őszintén, mindenki nagyon finom. Mindenki nagyon-nagyon finom, de az én pontom ez a csapat. Nagyon finom. Jó, a salátát is ecetes. Nem csak azért adtam ennek a csapatnak a pontomat. Kicsit Mert- ecetes. Sok ecetet raknak bele, akkor kóstold meg. Nem csak azért adom, mert szép, mert jól is néz ki, mert úgy néz ki ez a saláta, hogy jön, hogy egyél belőle, igaz? Nem csak azért, hanem azért is, mert az ízben ez ízlik nekem a legjobban, tehát az íze ennek a legfinomabb. Úgyhogy akkor a hangyák kapják tőlem a pontot. Na most megkóstolom a gyümölcsalátát. Ebben a gyümölcsalátában csak annyit azt mondanám, hogy egy picit nagyobb tára lett volna szükségetek, hogy egy kicsit jobban össze tudjátok keverni, sok az alma benne, de ha összekevernénk, szerintem alatta mindenféle gyümölcs van. De finom. Nagyon finom. Na igen. Itt ugyanazt tudnám elmondani, hogy csak nézzetek rá erre a tárra, hogy néz ki. Hát úgy néz ki ez a tár, hogy jön, hogy egyél belőle. Tényleg úgy hívogat, hogy na gyere Tanci, gyere, egyél, kóstolj meg, nagyon-nagyon finom, és ahogy kidíszítették ezzel a narancsal. És a gyümölcsalátának a lényege, hogy legyen leve is. Nekem kompot és almalé. A levet is kompot. Ezzel kell megkóstolni? Mivel kell megkóstolni? Hát evel a levet csomagol. Egy pici csendet, jó, mert jövök oda is. Hát inkább azzal a kanálon. Megkóstolom, mert most sikerül, jó? Ez nagyon Azt a finom. narancsot. A levet tényleg. A levet mivel? Nagyon-nagyon A finom. levet. Ezt a kanalat kölcsön kérem, és visszaadok mást helyettem. Hát ez nagyon finom. Átolni a narancsot. Nagyon finom. Miért? Meg van sózva, gondolom, ugye? Csak külön van narancsva. Semmi gond nincs, meg fogom menni, akkor hozom a tányéromat, és ez az én narancsom, jó? Tanciába cipős paprikai. Jó van. Jó, de jól néz ki ez is, ez jól össze van dolgozva, nem? Igen, én csinálom. Ez nagyon össze van dolgozva, ez a gyümölcsaláta. de kincsi. Nagyon finom, nagyon finom. Házi szőlő van benne, ugye valami? Majdnem. Nagyon finom. Na nézzük ezt is. Ízre melyik a legfinomabb? Tanci, van leve is. Tessék, leve is van benne.
Danci, tessék megkóstolni a levét. Az a nagy problémám, hogy 2 csapat ízlik nekem nagyon, és ezért 2 csapatra teszem a voksomat, a szavazatomat. Az egyik csapat ez, a másik a vitamin. Nagyon-nagyon Az egyik a másik. egy a vitaminok és egy a hangyáknak. Jó van. Hát Danci, kóstolóból. a kóstolóból most nem kérek, de jövünk és kóstol. Most azt szeretném, hogyha a csapatok egymásét is megkóstolnák. Saját, várj egy pillanatot, mindjárt. Tehát, hogy csinál, hogy szeretnétek, hogy egyszer egyen a csapat, utána megkóstoljátok a másik. Jó, egy valaki a csapatban, aki kiszolgálja a többieket. Kiszolgálja, hogy tesz neki, amit kér, és akkor nem lesz itt olyan szologás, jó? Ebben a csapatban legyen Erika, ebben a csapatban Dóra, ott legyen Szidónia, ott pedig Abigail, jó? És még mielőtt hozzáfognánk, szeretném, hogy felolvassátok a saját versenyiteket az őszre, amit írtatok, jó? Még annyi türelmet kérek, hogy hallgassátok meg egymást, jó? És még a szavazat nincs lejárva, tehát még lehet szavazni. Mindenki szavazhat külön. Nem a csapat fog szavazni, hanem úgy gondolja, hogy annak a csapatnak a zöldségsalátája finomabb, és ennek a gyümölcsalátája. Igen? Tehát még lehet szavazni. Kóstoló után, evészet után. Jó? Meg foglak kérdezni, és elmondod, hogy a zöldség nekem a vitaminoké tetszett, a hangyáké nagyon finom volt a gyümölcsalátájuk, vagy a zöldségsalátájuk. Jó? Kezdhetjük, akkor Balázs, légy szíves. Saját versenyet az őszről olvasd. Az ősz. Hullanak a levelek, a rozsdaszínű levelek, mindjárt nincs levél a falkon, mert mind lehultak szárazon. Ételt gyűjtenek az állatok, elmentek a vándormadarak, tele lesz a kamra minden jó falattal. Isabella? Itt van az ősz. Megjött az ősz színekkel, aranysárga vízfestékkel, gazdagon terített asztallal, a betakarítás aranyával. Látod, mennyi termés? A kosárban mind elfér. Sárga répa, káposzta, finom eledel a téli napokra. Ügyes, tapsoljuk meg! Orsolya? Az ősz. Vége van a nyárnak és a vakációnak, a fák színesednek, az állatok télre készülődnek. Kezdődik a suli, végre itt a tanci, megszólalt a csengő, a suliban látom a barátnőm. De jó, tapsoljuk meg, ügyes! Itt van az ősz, itt van az ősz, elmúlt a nyár, a meleg nyártól búcsút vesz, útra kél a paripáján, lovasa meg az őszi szél. Sárga levél hull elé jár, amerre vágtat arra jár, félve nézi erdő-mező, de ő vágtat meg sem áll. Hiszen nem megy ő messzire, csak addig fut, amíg rátalál a fagyos térre, s a fagyos térről a tavaszra vár. Nagyon jó, szép volt, hogy tapsoljátok meg, hogy a prózával készült. Az ősz. Az ősz nagyon, de nagyon színes évszak. A fák levelei megsárgulnak és lehullanak. A szőlő szép piros, a körte érett, az alma piros, a dió barna. Az utcát levélszőnyeg borítja. Az emberek dolgoznak, és a kabátot is magukra vették. Az autók újra rázendítenek kora reggel, mert akik benne ülnek, mennek dolgozni, mert itt az ősz. Ez szeptember. Október már igazi ősz van. Nagyon esik az eső, mint ahogyan esett az eső 5-én. A fecskék, a gólyák, a darumadarak elköltöznek. Nagyon fognak nekem hiányozni, mert nagyon szépen csicseregnek. Különösen fog hiányozni a 2 fecske család, mert ők az ébresztő órán, mert minden reggel ők költenek fel. Novemberben már késő ősz van. Már hull a hó. Elő kell venni a csizmát, a nagy kabátot.
Ilyenkor inkább jégeső, vagy havaseső, vagy hó hullik. A fák kopaszok. Minden gyerek megunta az őszt. Akarnak már kógolyozni, hóembert építeni, szánkozni. Begyújtanak a házba, és megmelegednek. Már ilyenkor nem lehet a parkba menni. Ilyen az ősz. Tapsoljuk meg. Kérlek, a célről is, hogy várják a gyerekek a telet. Sok gyerek várja, mert szeret számhozni. Jó étvágyat kívánok mindenkinek! De jó, hogy élek, szeretem a krémest. De jó, hogy élek, minden olyan édes. Kék az ég, és zöld a fű, az élet szerintem egyszerűen gyönyörű. De jó, hogy élek, elkerül a bánat. De jó, hogy élek, csókolom a szádat. Kék az ég, és zöld a fű, az élet szerintem egyszerűen gyönyörű. Csak az a lényeg, hogy ragadjon a bélyeg. Csak az a fontos, ami a lényeg. Szeretném, hogy ha elmondanátok a véleményeket, jó? Lehet úgy is, hogy a csapat szavaz, lehet úgy is, hogy egyéni. Jó. Figyelnek akkor, jó? Kincsős, figyeltek? Jó. Kezdjük, Honorka, kire szavaz? Én a gyümölcsalátát, az egészséges hangyacskák, Igen, gyümölcsaláta, jó? és az egészséges királyoknak a zöldségsalátát. Zöldségsaláta, jó? Csongor? A hangyáknak a zöldségsalátát, Igen. és a vitaminoknak a zöldségsalátát. Jó, tovább, Bogi? Az egészséges hangyacskáknak és az egészséges királyoknak. Királyoknak, jó. Én a vitaminoknak, Vitaminok, és az egészséges hangyacskák. hangyacskák, jó. Én a vitaminoknak és az egészséges hangyácskáknak. Jó. Beácska? Hogy? Nem kóstoltál? Jó, akkor lássuk tovább. Kezdő? Én az egészséges hangyacskákra, Igen. és ennyi. Jó. Királyokra. Királyokra csak egy szavazatod van? Jó. Nekem a hangyacskákra egy pont. Igen. Hangyacskák? Csak egy pont vagy? Jó. A hangyacskák. Én a királyokra is ez milyen csapat? Királyokra És ezek a lovagokra. Jó. Jó. Balázs? Hát én a vitaminokra. Vitamin csapat. Jó. Én a lovagokra. Lovagokra szavazol. Én a lovagokra és az egészséges hangyacskák. Mi tetszett a lovagoknál, és mi a hangyacskáknál? A lovagoknál a gyümölcs, Saláta, zöldség. Igen, kincső. a vitaminokra, Igen. és a másik az Hangyacskák. Jó. Tovább. én az egészséges lovagokra, Igen. és Ez az egészséges lovagok. hangyacskák. És a hangyácskákra. Jó? De én a hangyacskákra és a vitaminokra. Vitaminokra. Jó. Era? A vitaminokra, ott a gyümölcsállatot, és a Zöldség. lovagoknál ott az zöldség. Lovagoknál a zöldség. Jó. A vigén? Nekem a királyoknál a saláta, zöldség, Zöldségsaláta. és a lovagoknál az a gyümölcs. Gyümölcsaláta. Jó. Nekem itt a királyoknál mind a kettő. Mind a kettő királyoké. Jó. Nekem az egészséges lovagoknál a zöldség,
Igen. És az egészséges királyoknál a gyümölcsaláta. Jó? Én az egészséges lovagoknál mind a kettő. Mind a kettő az egészséges lovagoknál hiszek. Jó? Rendben van. Az egészséges királyoknál. Mind a kettő? Igen. Na jó, hát akkor eredményhirdetés lesz. Mondjad, Krisztike? Én a hangyacskákra és a királyokra. Hangyacskákra és a királyokra. Na számítsuk össze akkor, hogy ki hogyan. Lovagok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontot gyűjtöttek az egészséges lovagok. Tapsot nekik. Mások a vitaminok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pontot gyűjtöttek a vitaminok. Az egészséges királyok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11-et gyűjtöttek. És a hangyacskák 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Azt mondom, hogy jó munkához idő kell. Valószínű, hogy azért voltatok utolsók, mert nagyon megcsináltátok, megkészítettétek azt a dolgot. Gratulálok, be fogom írni, tehát első hely az egészséges hangyacskák, jöjjenek ki, tapsoljuk meg őket. Egy nagy mosolygó almát kaptok, be fogjuk írni a neveteket is. Tapsoljátok meg, mondjátok el a neveteket, kik voltatok ebben a csapatban. Gazos, Mindenki a sajátját, igen. Orsolya, Erika, Andrea, Ami, Brigi, Zsolt. Meg is hajthatjátok magatokat, nagyon ügyesek voltatok. Azt írtam, hogy jó munkának jó a gyümölcse. Nagyon jól végeztétek a munkátokat, helyre mehettek. Második hely a vitaminok. Gratulálok nekik. Egy nagy mosolygó szilvát kaptok. Az kék karmos. Vagy nem, az szilv. Jó, halljuk a neveket. Gergő, Beáta, Anita, Dóra, Zsótika, Hanna, Iza. Tapsot nekik, hajtsák meg magukat, nagyon ügyesek voltak. Következő, harmadik helyen vannak az egészséges lovagok. Egy nagy mosolygó körtét kapnak ők. Épp testben, épp lélek. Mit jelent ez a közmondás, épp testben, épp lélek? Ha mi boldogok vagyunk, akkor a lelkünk is boldog, igaz? Ha mi nevetünk, akkor a lelkünk is nevet. Hát, ha egészségesek vagyunk, akkor boldogan is éljük a napjainkat. Ágnes? Erika, Neve? Bogi, Csongi, Kriszti. Tapsot neki! Gratulálok! És a negyedik helyen vannak egészséges királyok. A jó munka dicséri mesterét, ti is jól dolgoztatok. Negyedik helyen végeztetek, de jól dolgoztatok, ügyesek voltatok. Tapsoljuk meg őket is, jó? Gratulálok! Ari, Nándi, Soma, Kincső, Szidi, Bali. Jól van, ügyesek voltatok, egy nagy zöld almát kaptatok, úgyhogy gratulálok, levehetitek a kötényeteket. Helyre mehettek. Azt kívánom nektek, hogy ebből az órából azt tanuljátok meg, vagy ebből a tevékenységből, ami most volt, hogy egészségesen táplálkozzatok, egészségesen éljetek, és igyekezzetek minél többet lenni a friss levegőn. Éppen ezért most az fog következni, hogy kimegyünk a friss levegőre egy kicsit, és pihenünk is. Gratulálok mindenkinek, nagyon ügyesek voltatok, és remélem, hogy tetszett a mai műsorunk is. Találkozunk majd jövő szombaton, és egy kellemes hetet kívánok majd nektek. Sziasztok! Levehetem a kötényemet. Sziasztok! Táplálkozzatok egészségesen! Egyetek sok gyümölcsöt! Sziasztok! Nem hívott senki, magamtól jöttem én.
színezüst vonattal keresztül 7 megyén. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem várt rám senki, és mégis itt vagyok. 7 mérföldes csizmám, sarka elkopott. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem érkezett hozzám gépelt üzenet, nem kért fel senki, hogy daloljak neked. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Ne kérdezz tőlem, hogy meddig maradhatok. A játék vége, előttem is titok. Játszunk most együtt,